Ezt az ajtót berúgva tört be két állarcos férfét szabadkai házba. Vélhetően kifigyelték az ott élő idős hölgyet, mert mint elmondta, rögtön a hálószobájába rontottak. Arcát nem merte vállalni az áldozat, de kamerán kívül elmesélte, hogy álmában lepték meg. Állítása szerint a támadók aljánál fogva rángatták ki az ágyból, majd végighúzták a padlón. A hálószobájában a fotelbe lökték, megverték, majd megkötözték. A nő elmondta, a nyakához kést, a halántékához pedig pisztolyt szegeztek. Ékszereket és pénzt követeltek. Az asszony szerint meg akarták ölni, annyira ütötték. Az eszméletlenül fekvő áldozatra a fiatal állt rá. A támadók a szomszédos szobát is átkutatták, mindent felforgattak. Még a szekrényben talált csokoládéból is falatoztak. A helyszínelők az édességről is új lenyomatot vettek. Az utóbbi időszakban több betöréses rablás is történt Szabadkán. A helyiek azt állítják, hogy azóta félnek saját otthonaikban esténként. Szili Ilona a szabadkai szerb soron lakik. Több szomszédjához is berontottak már. Azóta rendszeresen zárja a kaput, és az unokája is hetente látogatja. Az unokám a rendőr, az a határon van, és ő jön minden héten kétszer-háromszor, este, vagy délután, vagy délelőtt, attól függ, hogy hogy dolgozik. A rendőrség szabadkai illetékese pénteken azt nyilatkozta, a közbiztonság kielégítő Szabadkán. A betörések száma 2015-ben alacsonyabb volt, mint az előző években. Újabb megkeresésünknek nem tettek eleget. Najveći broj počinjenih krivičnih dela iz oblasti imovinskog kriminala i to su uglavnom teške krađe i krađe. Broj teških krađa u 2015. godini u odnosu na 2014. godinu smanjen je čak za 375 krivičnih dela, dok je broj krađa manji za 204 krivična dela. Denegri Kárló ügyvéd szerint az ingatlanba történő erőszakos behatolást, azaz a kifosztást több éves szabadságvesztéssel sújthatják a szerbiai büntető törvény alapján. Majd a bíróság mérlegeli az eset részleteit, figyelembe véve az enyhítő vagy nehezményítő körülményeket, minden esetre a 3-tól 15 év, ez az a keret. Az elmúlt hetekben több tragikus eset is történt Szabadkán. Január közepén egy 55 esztendős férfi vált egy utcai leszámolás véletlen áldozatával. Saját háza előtt támadta meg 8 fiatal. Azóta belehalt a sérüléseibe.